Dróncenőcagyok is, ez itt egy videó lenne. Bemutatom a szobámat. Látható. Ki itt belépsz, hagyj fel minden reményed, belépni tilos. Dróncenőc. Hát itt most kicsit sötétebb van, majd itt lesz gép. Sajnos karácsonykor kapok. 150 forint. Asta. És abból. Azt a gyerekek, egy igazi 20 000-es. Azt figyeljétek. Oh. Wow, gyerekek. Azt a egy igazi 20 000. Anyád, ez ide tapadt. Mi? Ez nem is igazi, ez mágnes. Baszod. Ez kicsit hangos volt. Na mindegy. Ez most fényben, itt van kékestető. Gyengébb látók kedvéért kékestető. Az de szép. Jó kis festmények. Igen, öcsém most úgy hisztezik, mint valami vaddisznó. Bocsánat. Hajó. Spider-Man! Minimos poszter. Na jó, de most egy kicsit zoomolok. Ó, de szép. Hát ezek a matricák nem érdekelnek, amit választottam, de attól még... Jó, hát most... Valaki betör! Adok, hallod? Betör ide valami vadállat. Fogom ezt. Gyere, cigán! Egy pillanat. Mindjárt visszatér. Na, újra a sárkányok csapása. Ilyen hülyeség. Most térjünk a dolgokra. A Legó is. Nem játszok már velük. Most térjünk a dolgokra, gyerekek. DKXD csapat. Amit én most létrehoztam. Az én DKXD, meg Dróncenőc, Kronoszos, XX Fighter és Dormek. Na. Szóval ennyi is lett volna ez a videó. Sziasztok gyerekek, én Dróncenőc voltam, a DKXD csapat, és köszön. Sziasztok!